Szerbusztok! Hadd mutassam be nektek ezt a sokat megélt 320D limuzint. Ebben a videóban megnézzük a belsejét, a külsejét, megyünk vele, meghallgatjuk a motort, megnézzük, hogy mik az extrái, mik a bajai, miket költött rá addig a tulaj, a gazdájával beszélgetni fogunk, és felmérjük az autót. Az E46-os limuzin úgy gondolom a BMW design csapatának egyik ikonikus műalkotása, nem fog soha kimenni a divatból, közel 20 éves már a forma, 2001-ben volt egy ráncfelvarrás, ez az a változat. Most pedig itt vagyunk Bozsoktól nem messze egy gyönyörű, határmenti, nem Vigadóba, de egy határmenti, hát egy szép helyen, na, itt epret szoktak szedni. A faceliftes gépháztetőn igen jól mutat ez a két ráncfelvarrott, széthúzott ív, és láthatjuk, hogy a veséket is befeketítették matricával. Nézzük meg belülről is. Szárcsiszolt alumíniumos, fekete vászon sportbelső fogad minket. Általánosságban véve jó állapotú, a váltógomb egy kicsit megkopott már. Ami számomra szembeötlő, az a multikormány és a könyöklőnek a hiánya. A kilométeróra 298 000 kilométert mutat. Hátul utángyártott kipufogó dob dupla véggel. Ezt a már faceliftes 46-os limuzint 2001-től gyártották egészen 2005-ig, mikor leváltotta az utódja az E90. A hossza 4,5 méter, a szélessége 1739 mm, a magassága pedig 1415 mm. Hátsó kerékhajtású, 16-os felnikkel van szerelve 205-ös gumikkal. A motorháztető alatt a BMW első generációs közös nyomócsöves turbodízelje munkálkodik, mely egy 150 lóerős egység, melyet 4000-es fordulaton ad le. Maximális forgatónyomatéka 330 Nm 2000-es fordulaton. Maximális sebessége 221 km/h, a 0-ról 100-ra való gyorsítás pedig 8,9 másodperc alatt történik meg. Fogyasztását tekintve 7,9 liter városi, 4,6 liter országúti és vegyes fogyasztása pedig 5,5 liter, amit mi alá is támasztunk, mivel ennek per pill ennyi a fogyasztása itt. Az egyik legjobban eltalált motor olyan szempontból, hogy nem zabálja, nem eszi ki a szemedet, megy is cserébe, van benne nyomaték. Összerakott, összeválogatott anyagokból van ez a szárcsiszolt alumínium betét, nagyon jól harmonizál a fekete beltérrel. Automata klíma, cél és fejegység harmankardon, ismétlem harmankardon, gyári hangszóró rendszer 3D-be, nagyon ritka, illetve van automatikus világítás kapcsoló, kipörgésgátló, DSC, menetstabilizáció, ABS, akkor ezen kívül van két elektromos ablakemelés, mondjuk az nem extrás, mert azt hiszem a 30D-ben már 4 ablakemelő van elektromos, elő-hátul. Ja, és a hátsó, tehát ezekről már mind beszéltünk. Szóval fantasztikus vezetni, úgy gondolom, hogy egy tökéletes hétköznapi autó. Munkába járni, külföldre nyaralni menni, hosszú távra is tökéletes. Dízel autó, pályás autó. Merem ajánlani. Tényleg egy nagyon jól eltalált motor. Azért úgy átnézve ezt az autót, a tulaj nem volt rest rendelni bele pár extrát, nézzétek csak!
Harman Kardon gyári fejegység. Hátsó napfényroló. Az elektromos ablakok csak előre szólnak. Egy kicsit lelombozó, hogy nincs kartámasz, a váltógombot pedig sürgősen fel kell újítani a kulisszával együtt. A kormányra ráférne egy újrabőrözés, 25 000 forintból már megoldható. Szövet sportülések, manuálisan állíthatóak, most pedig nézzük meg a hátsó látteret. Kösd be magad majd. Mutasd meg, mennyi hely van a térded előtt. Az én vizslakutyám még pont beférne oda. Szóval nem olyan rossz. Pelusnak hátsó tároló, szövetháló. Hamótartó. Hátsó manuális ablakok, ráférne egy zsírozás. Azért kurva is szar. A 440 literes csomagtérben megtalálhatjuk a Sufni Tuning akkugyilkos mélyládának a tyúkbeleit, ami már ki lett szedve. Nyom föl. Az egészet nyom föl. Mankókerék és autóemelő kit a padló alatt. Szedjük ki. Nem kell. Fönt pedig a gyári szerelőkészlet található. Az üzemanyagtank 63 literes, így ésszel kihozható akár a több mint 1000 kilométeres hatótáv is. A kormányon valami utólagos bőrözés van, én nagyon gyorsan lecserélném egy minőségire. A váltó egy kicsit lötyög, szerintem a rugó eltörött, ami a helyén tartja. Ez még a manuál 5-ös változat. A kézifékkel lehetne még egy kicsit feszíteni. Nézzük meg a ködlámpákat és a fényszórókat. Halogén H7-es izzók, M-paket 2 ködlámpa, kerek ködlámpákkal, az egyik ki van égve. És ahogy elnézem, hiányoznak a fékhűtőcsövek is az után gyártott első lökhárító héjból, és meg is vannak repedve elég jól. A faceliftes 320D limuzint már 16 szolos felnikkel szerelték, de ezen szerintem E36-os felni minta van. Egyébként 255-16-os gumikkal. Elől-háttól hűtött féktárcsák, és ugye hátsó kerékhajtású az autó. Most pedig kérdezzük meg a tulajt. Itt van Zoltán, az autónak a tulajdonosa. Mennyit költötte eddig az E46-osra? Hát nagyjából 1 millió forintot már ráköltöttem. A vételárának a dupláját szinte majd rá fogom költeni, ha normális autót szeretnék. Hát legelső körben vennem kellett egy új aksit, mert kapárból szinte állásába le is merült, ami utána szintén ki kell dobnom, mert nem volt jó az aksi, úgyhogy vettem még egy új aksit, ez kapárból volt egy 56 000 forintos tétel. Aztán hiányoztak róla ablakemelő gombok, hogy azok lettek pótolva, hiányzott belőle a fejegység, úgyhogy az abban lett egy fejegységtéve, az is 20 000 forintos tétel volt. Mennyi volt az autónak az alapvételára, és hány kilométer van az autóba? Hát az autó alapvételára az 950 000 forint volt,
de nyilván ugye ez külföldről behozott autónál átiratás, ilyesmi, tehát nagyjából amikor hozzám került az olyan 1.200.000 forint alsó hangon plusz műszaki, tehát ott is már szerintem azért bőven meghaladtuk azt az összeget, amit kezdetben gondoltam, de nekem mégis megérte, mert egy állomautó volt. A motor az tavaly kezdte megadni magát, erősen füstölt, gyakorlatilag mind a 4 porlasztom szinte végső állapotban volt, 2 ki lett cserélve, 2 fel lett újítva, ez egy 240.000 forintos tétel volt nyár előtt, plusz egy klíma kompresszor, meg még a klíma hűtőborda, meg még nem tudom mit mondtak, ami ki volt ukadva, úgyhogy annak is egy 45.000 fontos tétel volt még pluszban. Nekem az a személyes tapasztalatom az autóddal kapcsolatban. Én kipufogó gázt éreztem a kocsi szekrénybe. Ez lehet, hogy a kipufogó meg a motor leömlő közti harmonika csonknak az eltörését miatt van. Az 2000 forint, de maga a leszerelés ez 2-3 óra meg visszaegeszteni, és ez biztos, hogy nagyon fontos lenne. Meg hát ugye az autó az tudjuk, hogy balesetes volt, mert látszik a kasztnin, ugye vannak a kereten mindenféle repedések. És akkor nagyjából még mit kell költeni az autóra, hogy rendbe rakasd. Ugye az első lökhárító meg van repedve, 2 helyen, akkor kell, ugye ez egy utángyártott lökhárító, igaz? Utángyártott lökhárító, illetve egy szerencsés parkolásnak köszönhetően kiszakadt az egyik ködlámpa helyéről, tehát néztem is, igazából szeretnék egy normálisat rávenni ködlámpástól, az 60.000 forintos tétel ködlámpákkal, de még elgondolkozok azon is, hogy nem utángyártottam gyári dolgokat teszek bele, mert azt mondom, lehet, hogy ez annyival minőségibb. És azt mondd el nekem, hogy a jövőben milyen felniket akarsz rávenni, vagy mi a célod, hogy mondjuk ha esztétikumra gondolsz, akkor a belső bőrözést, a kormánybőrözést, a belső panelek felújítását, illetve a külső ilyen kerékfelújítás, gumifelújítás, vagy gumicsere, vagy sportosítás, ezekben miben gondolkozz, meg mennyit szánsz rá, vagy hogyan? Hát alapesetben nekem az államautó az M3, ugye E46-os volt, de nyilván ez nekem nem megfizethető, másik oldalról, amik vannak, meg láttam, azok olyan szinten le vannak harcolva, hogy az már szerintem nem érné meg azt, illetve nekem fontos funkció volt az, hogy dízel, ezáltal a fogyasztás 5,2, ami abszolút fölé nem is nagyon megy, tehát 5 környékén mozog. Gyakorlatilag a CL felnit szeretném rárakatni, amit néztem, ez 250.000 forintos dolog, illetve... Hát ez még várat magára. Az még várat magára. Úgyhogy még először fontosabb persze. Tehát azért vannak még... Futóműve rendben van? A futóműve ott a lengésjavítókat lenne érdemes cserélni. 4-et? Én szerintem igen, azt mondták, hogy még megfelelő, de akkor szerintem egy kalap alatt az összeset. Lengőkarok. Ugyanúgy szerintem az egészet érdemes lenne cserélni. Tehát átvizsgálták, azt mondták, hogy nagyjából 50%-os szintet megüti, de azt mondom, hogy ha neki állok a cserének, akkor az összeset egyszerre ki fogom cserélni, nem fogok úgy ezzel így várni. Tehát, hogy ez mindenféleképpen, meg hát azért tényleg ugye a kaszni lemeken is azért vannak annak, amit esetleg lepattant festék, mondjuk javításra szorul, esetleg egy horpadás, amit néztem meg lehet oldani mondjuk ilyen különböző eljárásokkal, hogy ezt ki igazából eltüntetni azt a horpadást. Azt mindenféleképpen, polírt, azt mindenféleképpen. Jövőben gondolkodsz a teljes újrafényezésen, vagy más színbe? Hát mindenképpen szeretném a fekete színt megtartani, viszont még az is lehet, hogy egy teljesen újrafényezést. Tehát a polír az alap dolog, mert sajnos aki volt, az elég elhanyagolt, tehát én érzem rajta, hogy csak használta, és szeretném azt, hogy olyan állapotban lenne, ami majdnem volt. Tehát nem szóval állapot, de... Tehát akkor a gyári állapotot te is vissza akarod állítani, és akkor megtartod az autót, mert így akkor logikus az összes befektetett pénz, amit eddig rákötötte, meg még rá fogsz költeni. Jó, köszönöm szépen akkor ahogy megmutattad az autódat, és akkor sok sikert kívánunk a jövőbe az autós projektedhez, és használd egészséggel. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, hogy megnéztetek minket, a közeljövőben több használt teszt is várható. Folyamatosan igyekszek a minőségbéli fejlődésre, és hát nézzétek meg a többi tesztvideót is. Várok benneteket szeretettel legközelebb is. Sziasztok!